színpadon Vuk Vukáljovics, Szerbiából. Biztos vagyok benne, hogy sok lány szívét elnyerted most, mert a lányok szeretik a fiúkat, akik tudnak gitározni, és ilyen hajuk van. De így csak a világ felét látod, nem? Hadd kérdezzek valamit. Olvastam, hogy szereted a Slipknot zenéjét. Őrült banda, őrült zenével. A szüleid biztos nem túl boldogok, hogy ilyet hallgatsz. Agresszív és vad zene. Te viszont egy érzelmes fiú vagy. Mondd el, hogy akkor hogyan lehetséges ez? A Slipknotot konkrétan elég régóta hallgatom, 4 éves korom óta. Ők hívták fel a figyelmemet a zenére, és nem csak a metalra. Ők a kedvenc együttesem. És amikor a koncertjükön itt jártam Budapesten, akkora adrenalin löketet kaptam, hogy szó szerint nem tudtam aludni utána 2-3 napig. Azt elhiszem. Nemanja olyan embernek tűnik, aki ismeri a Slipknotot. Te érted ezt? Persze, hogy értem. Hiszen a zene mindenféle érzelem kifejezésére szolgálhat. Mi pedig sokszor csak egy oldalát látjuk, pedig ez a zene tele van erővel. Én is hallgatok ilyen zenét. Szerintem fontos, hogy a komoly zene mellett könnyű zenét is hallgasson az ember. Van, aki azt hiszi, hogy a kettő kizárja egymást. De ez nem igaz, ugye? Én is így gondolom. A zene az zene. Az embereket megosztja a zenei ízlésük, de én is mindenféle zenét szeretek. Ezért nem gondolom, hogy baj lenne ezzel. Mit gondolsz az előadásról, Péter? Csodálatos volt. Igazi tűz van benned, amikor játszol. Először csak finoman pengedsz, aztán előtör belőled az erő. Aztán persze megint elhalkulsz. Persze jól megvan írva ez a darab, de nagyon gratulálok. Lélegzetelállító volt. Erika? Vuk, le a kalappal. Szuper, szuper. Ilyen fiatalon, ennyi mély érzéssel és ilyen technikával zenélni. Hadd kérdezzek valamit. Mondták neked a backstage-ben, hogy a nevedet jól ismerik Magyarországon? Vuk egy népszerű magyar mesehős. Egy kis róka, ugye? Egy kis róka, és van is róla egy kis dal. Fürge róka lábak, surranó kis árnyak, hip-hop, jön Vuk. Hip-hop, jön Vuk. Hát megjött Vuk. Gratulálok. Köszönjük, Vuk. Igen szép és izgalmas produkciót láthattunk. Nagyon köszönjük.